Kakas, jó napot! Leszel útra fogadja! Mit tenni, mit fúrra, én állom tájt! Azt kezdem, megfordulom, ad nekem a Blanka nevű lányodat, a Rákos nevű fiadat, és a Laura nevű lányodat. A Daci nevű lányodat. Másik. Most viszik uborkád világát, bíborba vásonyzat gőgös koszorúba. Már én innen elmegyek, többet vissza sem jövök, bíborba vásonyzat koszorúba. Kakas, jó napot! Leszel útra fogadja! Mit kerül, mit fordul, de én adom tájt! Azt kerülöm, azt fordulom, ad nekem a Sári nevű lányodat, mi is a kopi.